Sziasztok srácok! A mai videóban Roblox stúdiózni fogunk, és megpróbálok csinálni egy cuccot, ami jó. Ami nem tudom miért, de jó. Mert nem annyira vagyok jó modellezésben, ezért rákeresek arra, hogy city, mint város. És várok. Valószínűleg mindjárt beadja. Hát persze. Itt egy ilyen cucc. Itt egy ilyen... ez nagyon nem jó, ez nagyon nem jó. Heck, na. Mit csináltam? Mindegy. Úgy. És akkor elmozgatom. És akkor... nem már. Itt van ez. Így. Ezt is így elforgatom. És akkor ez az első építmények, úgymond. Ezek az első helyek ezen a pályán, és akkor kell mi kell? Még egy ilyen kell. Ezt a másik oldalra, azt hiszem. És megpróbálom ezt is egyenesbe rakni. Úgy, nem. Talán így. Igen, így jó. Ezt ott így. Így ugye ebbe az építménybe akkor be is lehet menni. Ez az első olyan hely, ahova be lehet menni. Igen. Ez már benne van az egészbe. Ez már így. Így már jó. Van padló. Ezeket innen átszintezem. Így. És akkor kell út. Egy kicsit kicsi. Megnagyobbítom, és elmozgatom, és ide. Bocsánat a kis tesóim miatt. Remélem megértitek. És még egy kicsit. Kicsi. Szóval... így. És akkor ez most túl nagy lett. De jó, hogy mennyire... nem áll. Így. Az út közepén. Nem az út közepén, mert lesz akkor itt lesz az út szélén. És akkor kell lesz ilyen. Ilyen nem tudom micsoda.
Ilyen kell. És ezt itt felskázom, és akkor így itt lesz az út közepén egy ilyen. Ahol át lehet menni. El egy ilyen. Mondom, egy ilyen. Kicsit kicsi. Vagy nem. Jó lesz az. Jó van az út, szeretik a pulyák. Vagy nem. Nem tudom, hogy ezeket a dolgokat szeretik a pulyák, de szeretik. Szerintem szeretik. Na, akkor ezt itt kinagyítom. Így is. És akkor benne van az egész építménybe. Bele hát. Belerakom én. Így is akkor. Ez kell. És akkor így. Jó van, az úgy szeretik a pulyák. Úgy. Megint benne van. Úgy, akkor úgy jó van. És már csak az az építmény. Nek ahhoz az kell, hogy kicsit benne legyen az alagútba. És akkor most jön az, amit akartam. Igen. Itt a Freddy Fazbear Pizzeria. Freddy's Fazbear's Pizza. Ahogy így. Na. Oh my god. Okay. Egy kérdés. Thor. Mi az a mesh? Pizza. Thumbnail camera. Mi ez? Seat. Broom. Hol van maga? Hol van maga az a... What the heck? Ez az egész. Emberkész az egész. Oh, shit. Jó, menjünk feljebb. Menj már fel. Kész, én ezt nem. Mert én ezt nem. Ez már remélem normális. Ajánlom, hogy normális legyen. Itt van. Legjobb. Másként nem is lehetne.
De mit forgatod át? Úgy kell ez. Mozgasd. Parking. Hát nem a legjobb, nem is rossz. Nem ennyire jó, de nem is annyira rossz. Olyan okés kategória. Csak olyan gagyi. Ha, jó kicsi, de basszus. És akkor ez akkor így benne van az építmányban. Ember. Mi baja van ennek? Mit laggol már? Mi a szar? Menj már, szar. Szaros Fazbear's pizza. Nyílj már vissza! Te rohadék. Gyere már! Szar. Minden csak nem jó. Mennyi? Seggemet. Mennyi már? Hülye fos. Mozgatja, csak nem! Fú, de... Ezt a szart. Fos. Miért ez? Ez nem jó. Ez egy fos. Aztán... Miért ilyen nagy? Mi az égnek ilyen nagy? Fos. Aha, hogy ezt darabonként ki kellene törölnem. Még azt talált ki. Fos. Baja van annak az embernek, aki ezt megcsinálta. Ez legalább jó. De ez is olyan nagy, hogy ez már nevetséges. Pizzéja, úgy. Talán arra kiad valami értelmeset. Nem egy förtelmeset. Ez talán jó.
Mi a Oscar's Pizzeria? Ehhez kell pár változtatás. Az meg mi a jó ég oda bent? Nem. Köz. Cat. Én a FNAF filmből akartam amúgy is, szóval ez nekem jó. Ez nekem jó. Feltéve, hogy jó nagy. Persze. Bocsánat azért, hogy kirage-eltem a gép előtt, de felidegesített. Úgy kell pár kerítés. Ez doors fence. Ez a doorsból. Nem. De ez a doorsból van. Ez a doors outdoorsból van. Mindegy. Holnap lesz Fortnite, vagy még ma lesz Fortnite videó. Igen. Akkor ezt egyenként kell lepakolni valamiért. Rosszul néz ki így, mert kezd laggolni. Úgy duplikálom. És duplikálom. És akkor így befejeződik, azt hiszem. Akkor duplikálás. És akkor oda kell egy. Így vissza oda be. Ez meg valami Jurassic World-os. Igen, most ide rakok, mert úgy van kedvem. Na jó. Még ide rakok egyet. És ide kell egy...
Így kell egy ilyen tunnel with road. Úgy ide be. És ez jó kicsi. Szóval így. Így kell ezt. Így. Akkor a végig. És akkor ugye az alagút végéig ugye el tudsz menni. Aztán annyi. Ezt a fenszeit is ide. Nem is glitch-el. Go. És ezek, jó, ezek össze vannak. Ok. És akkor ez itt az egész. Freeze.
Snaf. Bocs, hogyha nem beszélek, srácok. Így. Stage. Hol van az? Ott. Ez? Igen, ez az, amit kerestem. Igen. És még ezt ide be kellene rakni. Üps. Be kellene már forgatni. Nem, mi baja van ennek a fosnak? Igen, kijön a tetőből, persze. Persze, fiam, hogy ki fog jönni ez mindig a tetőből. Nem lehet rendesen oda rakni. Ezek szerint nem. Kell ez. Már csak le kell. Ezt is így ennyire. Így, és akkor kell. És akkor kell ez. Naf. És akkor kell nafval. Ezek a falak már rothadásnak vannak állva, nem hazudok. Szó szerint rothadásnak vannak állva. Ezek a falak el fognak rothadni. Úgy. Így. Ez kell. Így. Kilátszik, de nem súlyos. Szóval... még mindig nem annyira látszódik, ami jó. Szóval akkor duplika, replika. Még... jó. Még... duplikálom, így megfordítom. Mondom, megfordítom. Így. Ide rakom. Így ez olyan. Jó. Jó lesz.
duplika, ilyen, duplika, megfordítom, ez is kell így megfordítani, és akkor ez, és akkor a másik út a bejárat, ami a Five Nights at Freddy's Doom-ba van, ami egy Roblox játék. Erről csak ennyit kell tudni, hogy ez egy Roblox játék. Akkor így itt fejeződik be ez az egész, itt meg nagyon rothadóban van a fal, szóval kész ide egy ilyen, ez kell, cut, FNAF-val, és egy ilyen hosszabb kell. Micsoda. Én ezt nem értettem. Duplika. Tulajdonképpen itt nem annyira lehetne más lehetősége, mint az, hogy a falat egy visszaugróba fordítom, és akkor ilyen valami konnekciója ezzel a résszel, és akkor itt lehetne egy arkád. Így egy arkád játék. FNAF Arcade. Ezek jók is lesznek oda. Ez a hely tuti jó majd. És akkor de kell lesz ez, hogy a fal itt meg legyen. Így. Úgy. És kell egy régi. És ide kell egy régi. Miért van ebből kettő? Így itt lesz. Régi arcade játék, és akkor kell lesz
Five Nights at Freddy's Office. Nem. Oliver, nem. Én vagyok itt. Mondom, nem. Bocsánat. Csak kis tesóm. Úgy ezt ki kell lenni. És akkor kell ez, kell ez, kell ez, kell ez. Nem kell, ez meg mi? Jó, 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 mi? Nem jó. Miért? Semmi se jó. Mondom, hogy semmi sem jó. Cat. És akkor ezt az irodát egy kicsit. Ez kell. Kicsit nagyobb lesz. És akkor kell lesz ez a fal. És akkor. És akkor itt még lesz egy fal, ami így elfordítok. Így. Mozgatás. Menjünk ide be, és kell lesz egy ilyen alak neki. Mondom, ilyen, és így. Ez kell lesz neki, srácok. És itt egy kis szellőzőcske van, szóval nekünk is az kell. Kell a vent.
kell egy vent. Mindegy, akkor nem lesz. De kell még ebből a falból. És ezt így elfordítom. Ezt így idehozom az irodához, és akkor ja. Ups. Itt kell mondani. Oké. Mi az utolsó előtti? Ez duplicate, és akkor felhúzom, oldalra húzom, és akkor így behúzom, hogy rendesen meglegyen. Egy kicsit így kijebb még, hogy normális legyen, és akkor kellene neki egy tető, meg egy padló. Igen. És akkor igen, és akkor Five Nights at Freddy's style, checkered style, és mit kell? Oké, akkor a materiálba kell lesz. Use, majd. Kell lesz a... Hol van az a materiál? Segítség, nem. Pedig azt hittem megvan. Oké, itt van checkered style, és a színe majd legyen fehér következő dolgnak, és akkor kell ide port. Oké, ott is van, de nekünk így kell. Ez egy kicsit lejjebb. Így. Aztán ankoráljuk. Így oda betoljuk, és akkor nem fogom végig pakolgatni egyesével, hanem megcsinálom így. Valahogy. És megcsinálom így, ide. Kicsit ide. Igen, a fele nincs meg az építménynek, de legalább ennyi meg van belőle. És akkor lejjebb kell húzni, hogy így így normális legyen. Meg ezt a színpadot is egy kicsit lejjebb kell húzni. Vagy csak le kell így húzni, és akkor feljebb értem. Az jó, és akkor... Ne! Ez nem jó. Miért? És akkor le földre.
Így is akkor itt van a fekete ikonikus cucc. Akkor kell beírom, hogy FNAF. Kell lesz akkor parti asztal. Hol van FNAF Party Table? Ezek szépen néznek ki. Na, talán egy következő videóban csinálok egy olyan játékot, ami egy Nike Shiftről szól. Ez pedig egy RPG. És aztán majd tesztelni fogjuk ezt a játékot is, hogy milyen. Így jó, és akkor még feljebb, így. És akkor dupli. Kell még akkor így. És mivel ez egy olyan épület, ami már rég bezárt, azért elmutatott asztal, és ott meg nincsen asztal, hanem így, ilyen. Így ez is el van. Hát, úgy, akkor ez pedig itt. Az asztal. Így. Úgy. Akkor ez az asztal így van. Fel van így borulva. Ez így leesett. A másik pedig eltűnt, és akkor így vannak, és akkor, ja. Itt van egy Celebrate poszter. Ugye ezekben van script, mert akkor ezek szerint meg tudom nyomni az orvocskáját. Nincs, nem tudom. Ez a hely. Kihoztam belőle a maxot. És akkor kell egy Five Nights at Freddy's-ből, és amit így ide rakok, és amit így ide rakok, és itt van, és ami így itt lesz. Így. Kész, és akkor teszteljük. Na, de jó ezt tesztelni. Így. Itt van a Freddy Fazbear's. Itt egy kamera. Csodálatos lett. Nem. Ezt itt meg kell csinálni. Ott van az a stage, és akkor jó. És akkor letesztelem mindent, megcsinálom. Igen, itt van ez az építmény. De ez csak egy építmény. Semmi érdekes. Ebbe be se tudsz menni.
ez az alagút, amit oda raktunk, ki lehet menni a pályáról, persze, mint minden rossz videójátékban. Házak lebegnek a semmiben, ami nem jó, mindjárt kiállítom. De először csak úgy nézzük végig, hogy így milyen. Egy kamera van, és igen, itt el tudsz bújni bujócskával, hogyha el tudsz, hát nem hiszem, hogy bárki megtalálna. Itt a színpad mögött. Hogy így ezek a... partiasztalokba le is lehet lőni. Na jó, akkor itt van az asztal, amit lelöktem. Ott a poszter. Pár régi, rozsdás ilyen cucc. Itt az iroda. Ki se tudok jönni. Ezek a gombok. Az ott semmit se csinál. Itt bejössz, így nézed, hogy jönnek-e az animációk. Nem tudom mi, de valami. És akkor még van pár dolog, amit van ezen a helyen. Ez pedig itt ezek a masinák, ezek is el vannak. Nem működik egyik se. És akkor mindjárt átdolok ide ilyen. Micsoda! Van rajtam egy ilyen. Na mindegy, akkor kell. Morp. Akkor kiépület, hát ezt itt elejébb teszem. Így, igen. FNAF Morp. FNAF Animatronic, igen. Old FNAF Morps. Nem kell nekem az új jók kellenek. Hát nem, mert ez a rémálom csapat. Realistic FNAF Morpok. Igen. Ezeket a srácokat felteszem ide. Így bárki át tud változni. És akkor mindjárt ezt is tesztelem. AI, FNAF AI. Így. Ezeket is. Ide berakom. Igen, és akkor
kell ez, és akkor kész. Igen. Igen, és akkor ennyi. Kell ez. És ilyen csináld már, amit akarunk. Csak a nevét akarom megváltoztatni. Ilyen nehéz. Endo. Endo. Igen, endo. És akkor igen, ezek gyorsabbak nálam, mert ha igen, akkor we are cooked. Amúgy ez most... Ja. I'm kinda cooked. Freddy és Bunny nevű. Úgy. Nem annyira működik. Nem annyira látszik, hogy mintha valaki egyáltalán sem vezne is. Szia! Parti sapka. Yeah. Nem akarok halni, mert nem akarok ebben. Úgy. Ezek... Ez kinyílt egyből. De miért csak a feje van rajtam? Jó, én vagyok a Foxy fejű ember. Hello. Sorry for running into you. Elég volt. Let me out, Szóval, ja. Ennyit csinál Security Guard. Nem sebez Freddy. Én itt vagyok Freddy tetején. Ez egy kicsit csúnyák. De miért? Miért csak a feje? Ez csak a feje. Innen akkor
hogyha ezt az endoszkeletont ide berakom az irodába, így be a szekrénybe. Hopsz. És akkor ki tudja, mikor jumpscare-el. És akkor nem kell, mert egyik sem működik, mert nem működik, nem működik, biztos működik, csak a kis hangja, content deleted, nem tudom miért, nem tudom, hogy ezekkel mi baj van, de jó ez. Át lehet morpolni, morp. És akkor már is jön. És akkor most én vagyok Foxy. De ne ülj már le, ember! Oké, Freddy az jön. Freddy az valamilyen nagyon jön. Mi van, hogyha Freddyt bevezetem ide? Ő is átmorpol. Átmorpolsz, Freddy? Morpolj át. Nem tud ide jönni. Freddy, morpolj át. Freddy az most már Bonnie. Ja. Freddy az most már Bonnie. Ez az szép. Happy birthday to you. Happy birthday. Te meg legyél Foxy. Te, Foxy. Meg akar ülni. Itt vagyok. És akkor most én leszek Freddy. Buta. Mi öl meg? Ups. Bármi. Foxy ott van. Én akkor húztam. Yeah. Ez fájt. Mit dob ide vissza? Én vagyok akkor megint Freddy Fazbear. Micsoda? Hol van az... Húztam. Oh my god! Itt van Freddy. Run for it. Oké. Ez is már 1 órás videó lesz. Ugorja. Kijöttem a mapról. És akkor most nem tud semmi sem. Hogy a fél
Igen, a fél épülethez nincs helyek. És miért nem tudom? Egy fal! Menjek vissza. Senki se tudja. Ó, hacknek. Hacknek. Hello? Hello, hello? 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 Hello, hello? Ah! I'm Bonnie. Ooh, I'm Bonnie. Ooh, melyek világa? Oh, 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 Na, ez volt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Így ezt ide berakom. Ezek még picit mások. Ezek pedig itt lesznek kint a tetőn. Nem amúgy ezek a parkolóba fognak állni. Remélhetőleg ezek működnek. Még ezt megnézzük a mai videóban. Aztán majd találkozunk. Egyszer. Ok. Na, srácok, ezt még leellenőrizzük. És legalább a fejet hozzáadja, de nem tudom miért nem. Oké, ezeket nem teszteljük, mert ezeket tudjuk, hogy mi lesz a vége. Nem egyből kimegyünk. Sneaky peekizünk ezek mellett. És én most alkalmazom Fredbeart. Legalább a fejet hozzáadja. Szóval én vagyok. Szia! Hol a helye? A fejed! A fejed! Oh. Oké, na. Bye bye. Mondom bye bye. Mondom, így nem lehet. Nem lehet úgy rendesen kikapcsolni. Nyomom azt a gombot. Na mindegy, cső. Hallod, de még mindig megy a videó. Csőztök.